csinált egy olyan vállalkozást, mint mondjuk Bent László barátunk, kicsit jelentkezz, hogy lássanak, hogy neki aztán tök mindegy, hogy hol van. Ezt elmeséltem az ügyfélkezelést? Hogy, tehát következőt képzeld el, angol nyelvkönyv és szótár, és volt egy időszak, amikor még nem volt asszisztense a Lászlónak, mert akkor építette a cégét. És ugye egy olyan szám volt megadva, ami át volt irányítva egy Skype-ra, és a fülén meg volt egy olyan eléggé komoly Bluetooth-os felhallgató és beszélő, tudod, amivel fel tudta venni. És akkor valaki hívott, hogy jó napot kívánok, szeretnék rendelni egy ilyen izét, és az a problémám, hogy tudod, igen, ezt csinálja, meg odakatítson, holnap viszi a futár, persze, és közben kint állt az erkélyen terefén, és nézte a naplementét. Tehát nem tudom hány méterre tudott elmenni, ilyen 50 méterig azt hiszem viszi ez a Bluetooth-os. Tehát és gyakorlatilag sétálás közben lekezelte az ügyfélkezelést. És ugye most már van egy csaj, aki ezt csinálja, stb. És tényleg tök mindegy, hogy hol van, mert a kampányokat online tudja működtetni. És annyira sikeres lett ez, hogy valami hihetetlen, úgyhogy az Online Lezárás című könyvemet, az legalább ilyen 60-70%-ban a Lászlónak a munkásságon alapul. Részben az, hogy elmondta, részben az, hogy az elmúlt, nem tudom, 15 évben, amióta így építgeti, és az online-t meg én is, ugye mindig mondta, hogy hogyan változtassak. Úgyhogy nagyon-nagyon érdekes ez a világ, hogy hogyan lehet beelőzni online értékesítéssel vagy jelenléttel másokat.